A szem alatti táska az én véleményem szerint töltőanyaggal nem kezelhető, vagy legalábbis nem kezelhető korrektül hosszú távon. A igazi táskás szem az nem szűnik meg. A szem alatti táska, meg árok tulajdonképpen annyi, hogy a szemgödörben van a szemet körülveszik izmok, és ezeket meg kipárlázzák a zsírok. Tehát ilyen zsírtasakocskák vannak ott, amit vékony kis kötőszövetes zsákoskák fognak egybe. És ezek a zsákoskák le vannak rögzítve a csontos kelethez, a szemkörcsontos kelethez, főleg az alsó csontos kelethez. És hogy múlik az idő, a bőr megereszkedik, az izmok kicsikét elgyengülnek, és ezek a kötőszövetes zsákoskáknak a szövete szintén elgyengül, és ezáltal a kitöremkedő zsír a vékony hártyán keresztül előtöremkedik a szem alsó zuga elé. Tehát ennek ez a anatómiai része, és ha az ember erről a csontos keletről ezeket a zsákokat megnyitja, tehát mint tele van a búzával a zsák, ha a zsákot felvágom, akkor a búza kiömlik belőle, és akkor marad a zsákban is búza, meg oda is, ahol kiömlött. Tehát igazából azt tudom vele megtenni, hogy a zsákból kiömlő búza oda kerül, ahol a horpadás volt, és ezáltal egy színben lévő területet kapunk. Ugyanezt történik itt is, hogy ezeket a zsákodnak az általában megnyitja, a zsírok egy részét kiveszi onnét, a másik részét pedig kiteríti arra a területre, árkos területre, ami a csontos kelet alatt van, és ami igazából valóban egy mélyedés, tehát erre kiteríti, és oda ki is varja, hogy az pontosan is maradjon. Ez egy élő zsír, tehát ez nem fog felszívódni, ez ott fog maradni. Ez a lényeges különbség a zsírtöltéssel szemben, amikor az ember egy valamit kivett zsírt oda tölt az alsó szemhéj alatti árokba. A táskásság az megmarad, csak a táskásság szintjébe hozom föl a betöltött zsírral, tehát másik kivett betöltött zsírral, vagy akár hialuronsabbal, azt a felszínt föltöltöm odáig, ameddig a táska van. Ugye ez a lényeges különbség, mert a táskában marad minden, föltöltöm zsírral, vagy hialuronsabbal, ami aztán felszívódik, a zsírnak egy része, és akkor lehet egy kis horpadás alatta, a hialuronsabb szintén felszívódik, nagyon vékony ebből meglátszanak ott esetleg a kis táskák. Ha viszont az ember ezt a kivert zsírt teríti szét az alatta lévő részekre, akkor nagyon mélyen van szétterítve, tehát ott már ez a bőr ez már nem befolyásol semmit sem, csak a felszínt javítom meg ezzel a kitett zsírral, tehát erre csak ráfeszítem a bőrt, és akkor sokkal szebb lesz a végeredmény, mintha a táska kibontása nélkül csak töltőanyagot használnék erre a területre. A szem alatti táska az én véleményem szerint töltőanyaggal nem kezelhető, vagy legalábbis nem kezelhető korrektül hosszú távon. A saját zsírtöltés szóba jött esetleg az egyéb kontúrjavításánál, az alsó szemhéj alatti táskák és az árkodnak a kiegyenlítésén csak ezt a típusú Arcus marginis nevezetű szemhéjplasztikát használom. Azért hiszek benne jobban, mert ez egy végleges megoldás. Tehát, ha tudom azt, hogy a fölösleget én kiterítem oda, ahol hiány van, és én terítem ki, és nem csak oda teszem valahogyan, a baktában, akkor biztos jobbnak kell az eredményének lenni, mint hogyha ott marad minden zsírfölösleg, én meg föltöltöm az árkot anyaggal. Amit nem tudok, hogy pontosan mennyi fog abban az anyagból megmaradni, mert hogy lebomlik. Egyrészt lebomlik, másrészt a zsír pedig a betöltött zsírnek egy 40-60%-a felszívódik. És hogy a vékony bőr alatt mennyi zsír fog hol felszívódni, hát azt nem lehet megmondani előre. A táskás szem az általában öröklött, vagy az egyik, vagy akár mind a két szülőtől, ha fiatalkorban jelentkezik, fiatalkor persze egy 30 éves kor környéke, amikor ez már láthatóvá válik, sőt valakinek már gimnazista korából panaszolják, neki már gimibe is güllőszeminek hívták, és nem azért, mert nagy volt a szem, hanem azért, mert táskák voltak a szeme alatt. Ez igazából beleszületett dolog, örökölt dolog, de a igazi táskás szem az nem szűnik meg. A másik fajta táskás szem, amikor valaki úgy ébred, vagy a fáradtságnál ödéma gyűlik össze, tehát vizenyő gyűlik össze az alsó szemhéj alatt, az el szokott múlni, az egészen más típusú dolog, az ember mit kezd, az úgy marad általában. Tehát a kozmetikai dolgokkal, dúzatcsökkentéssel, ödémacsökkentéssel lehet rajta segíteni, de az alsó szemhéjplasztika ezeken típusú alárákottságokon nem tud segíteni. De azt külön megnéz az ember, hogy valóban mi okozza az alárákottságot, hogy ez a típusú duzzanat, vagy pedig táskák. Ez nagyon egyszerű, az ember megnyomja ha becsukja a szemét, és megnyomja a szemgolyóját befelé, akkor ezek a táskák, ezek markánsabbá válnak. Tehát, hogyha ezt itt én megnyomom, akkor jobban kitörömkedik a zsír alul, mint ami
normálisan látható. És ebből látszik az, hogy a 3 zsír rekeszből, mert 3 zsírrekesz van, melyik az, amelyik jó, amelyik markánsabb, több van benne, melyik, amelyik kevesebb, melyikből kell kivenni, melyiket kell szétfríteni. Az igazi táskás szem, aláálkolt szem az az, amikor ez egyfolytában megvan. Ha pihent, ha fáradt az ember, és egy apró kis trükkel, a szemgolyóra való nyomással ezek a táskák provokálnak, jobban látszik, mint ahogy előtte. A másik típus, amikor csak egy ödémás, tehát egy vizenya alakult ki az ember szeme alatt, az egy másik típus, az inkább a pajzsmirigyforma változás szokott ilyesmiket hozni, azok nem kezelhetők az alsó személykasztikával, az egy egészen más típusú elváltozás.